A mezőgazdálkodási vállalatok versenyképes fejlesztése új, hozzáadott értéken alapuló alternatív növényfajok alkalmazásával elnevezésű IPA projektunkba 6 magyarországi, illetve vajdasági partner kapcsolódott be. A kutatómunkával a munkahelyteremtést és az innovációk hatékonyabb alkalmazását is segíteni kívánják. A projektum ötlete itt a mezőgazdasági karon fogalmazódott meg. A növénytermesztőkből, zöldségtermesztőkből és mezőgépészekből álló csoportunk a szántóföldi alternatív haszonnövények termesztését és feldolgozását kutatja majd. Amikor alternatív növényekről beszélek, akkor azokra a szántóföldi növényekre gondolok, amelyek egykor táplálták és öltöztették az itteni embereket, az iparosodással azonban eltűntek a mindennapi életünkből. Alapvető cél a határ két oldalán élő, dolgozó gazdálkodók és gazdaságok versenyképességének a javítása. Azt reméljük, hogy azokkal az új ismeretekkel, amiket mi előállítunk, ezek a gazdálkodók jobban, olcsóbban többet tudnak termelni. Az Zentai Kertészek Egyesülete a gazdáknak szánt digitális tananyag elkészítésével kapcsolódik be a projektumba. Azt szeretnénk, hogy minél többen fölzárkózzanak és megmerjenek próbálni alternatív növényt termeszteni, és lássák azt, hogy egy növényt ne nyersanyagként, hanem feldolgozott formába próbáljanak később értékesíteni. A két ország kutatói azon növényfajok termesztését és feldolgozását fejlesztik majd, amelyekkel már eddig is jelentős eredményeket értek el. A megszerzett ismereteket pedig megosztják majd egymással és a felhasználókkal is.